Lehet, hogy mondtam már, de fogom is még, hogy mennyire érdekes az, hogy az ár mennyire szegmentál. És hát nem emeltem olyan sokáig olyan sokat árat, így nincs teljes térképem úgymond a piacról, de amikor 14-16 ezer forint körül masszíroztam, talán a tavalyi 2025-ös évben, akkor, akkor más emberek jöttek, mint amilyenek most, és akkor ebbe egy kicsit így beleképzelem magam, hogy legyen egy térképed neked is. Amikor 14 ezer forintért masszíroztam, akkor simán bepottyantak az ügyfélkosárkámba azok az emberek, akik csacsogtak, el voltak, kellett nekik egy kis kikapcs. Szóval voltak a csacsogósak, mondjuk egy ilyen 20-30%-ban simán, voltak a gyors megoldást kívánók, voltak a rutinosan, miért ne járjak masszázsra, egész jó élmény típusú emberek, nyilván meg feltöltődni vágyok, meg ilyesmi. Aztán, amikor visszamentem az árammal, masszázs árammal ilyen 18 köré, akkor már voltak azért ilyen megfontoltabb emberek, ilyen jobbmódúak, igen. Aztán 20 ezer forintos áron voltak, akik ilyen elkötelezettebbek voltak, sokkal testtudatosabbak, na ott már egyáltalán nem voltak csocsogósak a vendégek, azok kiestek részben az ilyen kórházi dolgozók, vagy ilyen-olyan segítő munkások, ez már abszolút nem volt. És most, hogy éppen 2026-ban 25, és ez egyáltalán nem régóta van, egy hete emeltem árat, és így 2026-ban, és egészen más a célközönség, jellemzően programozók, fogászati asszisztensek, túlterhelt irodai dolgozók, nagyon problématudatosak, tipikusan tudják, hogy ki kéne kapcsolni, tudják, hogy szükségük van a masszázsra, és meg akarnak oldani egy problémát, és aztán utána tényleg odafigyelni végre, hogy eljön az idő annak, hogy visszaadjanak a testüknek, és ők meg más típusú emberek a 25 ezer forintos áron. És ami még eszembe jutott, ugye minden emberi réteghez, vagy társadalmi réteghez, társadalmi módozatú réteghez, hogy kinek úgymond mennyi pénze van, milyen problémái vannak, stb. Másképpen kell kommunikálni. És Magyarországon, az én nézőpontomból, nem azért van, vagy nem azért nincs akkora kultúrája a masszázsnak, mint mondjuk Ausztriában, mert nincs rá pénz, hanem mert gyakorlatilag a kommunikációnak a minősége a masszőrök részéről egyáltalán nem szólítja meg azokat a minőségű ügyfeleket, akik ezért szívesen fizetnének. És itt egy kicsit érdemes eltűnődni, hogy ez vajon mennyire igaz. Ugye az előbb felsoroltam néhány skálát, hogy milyen típusú, vagy milyen árkategóriában milyen emberek jönnek, és hogyha beírod azt, hogy masszázs Budapest, akkor milyen találatokat találsz a Google-ben, milyen kommunikációjúak a masszőrök, mennyire tiszta, hogy mivel foglalkoznak, miben hisznek, van-e róluk kint kép, az mit sugároz, milyen problémát old meg, kikhez szól. És azért jelentős része a masszöröknek még mindig fáj a hátad, gyere, Ármi megcsinálja, meggyógyítjuk, a masszázs kontraindikációi, indikációi, stb. Itt van, tessék, jöhetsz, mehetsz. Gyakorlatilag azok a minőségű emberek, akik, vagy furcsa szó ez a minőség, azok a gondolkodásmódú, vagy rezgésszintű, vagy a tudatosság szintű emberek, akik mondjuk 20, 25, 30 ezer forintot fizetnének ki a masszázsért,
ők azért nem fizetnek ki, azért hiszük azt, vagy hiszik azt a masszörök, hogy ilyen célközönség nem is létezik, ki a fene fizetne 25 000 egy 50 perces masszázsért, mert nem kommunikálnak ezek felé, az emberek felé, ezért ők nem jelennek meg. Ez olyan, mint a vízhang. Ha nem kiáltod el magad a barlangban, akkor nem jön vízhang, és akkor végül is a barlang nem is vízhangzik. Ugyanúgy az ügyfeleknél is akkor tudnak megjelenni, ha te megszólítod őket. És ki mondja azt egy masszázs marketing kommunikációban, hogy stresszes az, igen, ki hirdet így, hogy stresszes az irodai meló, már 2 ember munkáját végzed, el tudod, hogy annyi minden múlik rajtad, és ennek ellenére pihenned kéne. Tudod, hogy nem tudod letenni a munkahelyi stresszt, és hát hogy is mondjam, most nem vág úgy az agyam, nem tudom ezt olyan mélyen kifejezni, de gyakorlatilag azok a minőségű emberek, akik magasabb árat fizetnének ki, nincsenek megszólítva. Nem arról van szó, hogy ők nem léteznek, hanem arról van szó, hogy a masszőrök nem látják azokat az értékeket, amiket adnak másoknak, nem kommunikálják ezeket, és ez az egész nem jut egy olyan minőségi szintre, ahol már rezonálnának azok a minőségű ügyfelek. És ezen én is szeretnék változtatni, vagyis a masszőröknek segíteni, illetve te tudsz a legjobban ezen változtatni, ha elkezded felfedezni azt, hogy milyen értékeket adsz, ezeket folyamatosan bővíteni, folyamatosan kijegyzetelni azt, hogy mik a vendégeknek a kommunikációik, mik a motivációik, a félelmeik, milyen állomásokon jutnak végig, vagy mennek végig, mire eljutnak hozzád, mire befoglalnak egy időpontot, mire megjelennek ott a székben, és aztán utána felfekszenek a masszázságyra. Mi az ő életútjuk. Amikor ezeket látod, akkor te is eléred azt, hogy 20 vagy 25 000 forintért masszíroz majd óránként. Úgyhogy nagyon is biztatlak rá, mert attól még, hogy a 10 000 forintos áron nem jött senki, akkor miért jönne 20 000-ért? Ez a legkevésbé jó gondolkodásmód, ami egy masszörnek lehet. Mert hogy ha jó a marketing, jó a kommunikáció, akkor igenis meg fognak jelenni a 15-20-25 000 forintos ügyfelek nálad is. Úgyhogy hajrá!